0-33 5-4-8-4-0-2. Ez ki? Még tudom, hogy Hát dobjál a pénzből. de nincs nálam. Hadd jöjjek meg nyakadba, Usi. Nincs internes forom? Neked belőletek a nyakadba? Hát ezért. Várjál, 12.02. Ne, 198 tudok, Ja, tudok 1000, még. Várj, állj. Hát az nincs felszolgálat. 198-as egy. Kiné van pénz? Június 5-án 190 volt, az király a picsába. 12.70, várjál. Engedd el, Husi. A készülő sikeres ötösét nem képes a maradvány összeget visszaadni. Loknak nem szeretek, azt mondják. Mit csinálod? Belföldi 198 tudok. Itt van-e? De most veszed? Nem jó pénz kell, nincs pénze. Hadd jöjjek, hogy Várjál. Tordai, vagy Ricsi? Kinek van pénze? Ne. Nincs aprótok? A Tordainak van egy 20-asa. Tordai, Minimum kell hülye. Várjál. mennyi pénzed van is egy 40 forint? Ha? Ricsi? Ráp a gyomrotokat. Mit kérdezzek? Azt mondja, a svájci frank, mennyi a svájci tort mennyibe kerül június 20-án? Itt karásszálkodunk. Riban tudok távozszámaival. Laura, milyen faszom van? Lura. 352. Lura, nem is Lura. A Lura nem. Ne várjál, állj meg, hagyj jöjjekát. Ja, letépik a kagylót, hülye le, ha? Letépik a kagylót. Musser szexpert. Veszem mampő. Után vannak a izéve, figyelj. Hát hülye, Acsukod a lábát, te böszme. De mi van akkor, gyere? Figyelj! Van pofán vágod. Hát, böszme. 12 föl akartok vele hívni. Matás tudakozó. Valaki pofán vágott, basszátok meg. Francokat. Akkor még egyszer. Szevasz, Ricsi. Szevasz, Richard, jó volt a buli. Cső, szeretettel várom legközelebb is.